A minden eddiginél magasabb költségvetés megvalósulását a Magyar Kanizsai Önkormányzat két törvénymódosítástól reméli. Az első törvénymódosítás az az önkormányzatok pénzellátásáról szóló törvény, amely az idén változott, és amely már életbe lépett október 1-től. Ezzel összhangban több mint 100 millió dinárral növekednek a bevételek, ami a keresetekre kirótt adóból származik. Hát változott a bányászati és geológiai kutatásoknak a törvénye, de is, hogy változott, új törvény van, amelyben változik a kőolajjáradék nagysága az eddigi 3%-ról 7%-ra, és mivel a Magyar Kanizsa község területén olajlelőhelyek vannak, ebből származóan bevételek növekedésére számítunk komolyan. Az ásványi kincsek kiaknázásáról szóló törvény meghozatala után nagy kérdés, hogy a NISZ naftagáz tudja-e majd fizetni a megnövekedett költségeket, és ennek függvényében megvalósulhat-e majd a községi költségvetés. Mindenféleképp meg kell tervezni egy eladásra szánt épületből származó bevételt, függetlenül attól, hogy az megvalósul, avagy nem. Már az idei évben meg kellett volna, hogy valósuljon. Hát bizonyos objektív és szubjektív okok is befolyásolták azt, hogy a kaszárnya még nem kelt el. A NISZ, aki fizeti a kőolajjáradékot, a tartományi titkárságtól eredő információink szerint sem biztos, hogy még a jövő évben a bányászati törvény életbe léptétől kezdve fizetni fogja a magasabb kőolajjáradékot. A község 2011-re tervezett 1 milliárdos költségvetése a jelenlegi mutatók szerint mintegy 80-85%-ban valósult meg.